Gici Jenő osztrák-magyar konzuli atasé volt a monarchia összeomlásáig, majd magyar konzuli ataséként folytatta pályafutását. 1939-től a külügyminisztérium politikai osztályának vezetője volt, majd 1940. decemberétől rendkívüli követ és meghatalmazott miniszter. 1943. júliusától 1944. márciusáig, vagyis több mint fél éven keresztül Magyarország külügyminisztere volt. A hozzá kötődő tárgyakat dr. Baján László adományozta a gyűjteménynek, aki a Gici család leszármazottja és örököse egyben. A nagymamám nővére és az ő férje volt Gici Jenő, nagymám nővére pedig gyerektelenül halt meg, és az én édesanyám volt a keresztlányuk, tehát mi örököltük a dolgaikat, így került ez hozzánk. De hát nem csak ez, hanem több mindennel együtt, egyéb érdekes diplomáciai relikviákkal együtt. Most ebből a dísz magyar és az érdemrendek kerültek ide a Kállai gyűjteménybe. A sajtótájékoztatón elhangzott, a kállai leszármazottak és dr. Baján László családja már régóta ismerik egymást, és gyermekkoruk óta jó kapcsolatot ápolnak a családjaik. Rettentő hálásak vagyunk, hogy ez a gyűjtemény létezik. Ugye nagybátyánk alapította, de szükség volt az akkori városvezetőség, és természetesen azóta is folyamatosan a támogatásra, hogy ez így ilyen szép környezetben létezzen, és ekkora nagy területen tudjon egy kiállítást biztosítani a családi vonatkozású dolgokról is, hát nem csak arról, de nagyon sok mindenről. És ez az új díszmagyar viselet, illetve a kitüntetések abszolút passzolnak ugye a kállai gyűjtemény kállai vonatkozású kiállításai darabjaihoz, kiegészítik, tehát ez tényleg egy jelentős lépés előre, úgyhogy nagyon örülünk, hogy ez így sikerült, és mostantól itt lesz kiállítva. Gici Jenő a háborúból való kilépési politika egyik irányítója volt, a kállai kormány fontos tagja, az egykori viselete és kitüntetései pedig valódi történelmi erekjék. Egy olyan mente, ami rajta szerepel az újjáralakult, 1943-ban újjáralakult kállai kormánynak a fotóján is. Gici Jenő egy régi diplomata volt, aki még az osztrák-magyar monarchia idején kezdte meg a külügyi szolgálatát, és később lett nyilván a ranglétrának a csúcsára érve a kállai kormánynak egy évig külügyminisztere. Nem csak a mente jött, hanem jöttek első osztályi kitüntetései és magasrangú kitüntetései, amelyek egyrészt kiegészítik az itt lévő anyagot, mert három olyan van benne, ami nincs még meg a kállai gyűjteményben, másrészt pedig megmutatják ennek a korszaknak a jelentőségét, gazdagságát is. A restaurált viseletet és az eredeti kitüntetéseket Gödöllőről a királyi kastélyból felújítás miatt szállították át Nyíregyházára. Az eredeti tervek szerint 5 évig tartották volna a kállai gyűjteményben a relikviákat, azonban a viselet és a kitüntetések akár véglegesen is a nyíregyházi gyűjteménybe költözhetnek.